Sziasztok! Ez itt a Tökéletlen Történelem, és ebben a részben Szent István hihetetlenül izgalmas történetét mutatjuk be nektek. Államalapító királyunk, a később szentté avatott István, születési nevén Vajk, nem csak a magyar, de az európai történelemben is kiemelkedő helyet foglal el. Ráhárult a feladat, hogy apja Géza fejedelem munkáját befejezze, ami nem kevesebb volt, mint a nomád magyar törzseket letelepíteni, pogány magyar néppel elfogadtatni az új vallást, a kereszténységet, az új magyar állam és egyház irányítását megszervezni, valamint nem utolsó sorban kijelölni a trónörököst. István apja, Géza fejedelem 972-ben úgy döntött, hogy a nomád és kalandozó életforma helyett inkább letelepíti népét és beilleszti az európai népek sorába. Géza nem szeretett volna arra a sorsra jutni, mint a szkíták, az avarok vagy a besenyők népe, akik nomád életformájuk miatt eltűntek a térképről. Ezért 973-ban követeket küldött első Ottóhoz, a német-római császárság uralkodójához. Itt kinyilvánította, hogy szeretnének beilleszkedni Európa népei közé, és ennek bizonyítékául felveszik a keresztény hitet. A fejedelem 997-ben bekövetkezett halála után István vette át helyét, és azonnal szemben is találta magát Koppánnyal, aki a sztyeppei népek szokása a szeniorátus szerint, azaz a család legidősebb férfi tagja révén, magának követelte a hatalmat, valamint az özvegy fejedelem asszonyt, Saroltot. A primogenitúra, vagyis a nyugati keresztény országokban szokásos öröklési rend szerint mindig az elsőszülött fiú kapja a hatalmat, ez alapján tehát István volt a jogos örökös. A két szemben álló fél Veszprém mellett ütközött meg. Az István hadseregét erősítő német lovagokkal könnyen legyőzték a gyengén felszerelt nomád sereget. A véres csatában Koppány is életét vesztette, testét felnégyelték és figyelmeztetésül kitűzték az ország 4 várába. Ez a taktika bejött, Istvánnak ezután 6 évig nem kellett fegyverhez nyúlnia. István mindenképp el akarta fogadtatni hatalmát a nyugati államokkal, ezért 999-ben követeket küldött a pápához, hogy koronát kérjen tőle. Meg is kapta, azonban az akkori korona nem azonos a ma ismert szent koronával. 1000 karácsonyán ezzel a koronával koronázták meg Istvánt, és így megszületett a keresztény magyar királyság. Azonban a királyi cím önmagában nem biztosította a tényleges hatalmat, Istvánnak még több évtizedes harcot kellett vívni a függetlenné vált nomád törzsfők ellen. 1003-ban nagybátyja az erdélyi Gyula ellen viselt hadat, legyőzése után elkobozta sóbányáit, őt magát pedig családjával együtt bebörtönözte. Az elfoglalt területet beolvasztotta a királyságba, ahol megalapította az erdélyi püspökséget. Ezután még 2 lázadó törzsfővel számolt le, és az elfoglalt területeken létrehozta a pécsi és a kalocsai érsekséget. István azonban nem csak harccal bírta jobb belátásra a törzsfőket. A felvidéken élő Aba Sámuelt például úgy állította maga mellé, hogy feleségül adta hozzá húgát. Így ez az országrész is beolvadt a magyar királyságba. Cserébe Sámuel palota ispáni címet kapott. Másik húgát Orzeoló Ottó velencei dózséhoz adta. Az uralkodása alatti belháborúk 1028-ban a Maros vidékén berendezkedő Ajtony legyőzésével értek véget. A területen természetesen püspökség jött létre, és a diadalt arató Csanád vezérről pedig vármegyét neveztek el. A törzsfők elleni háborúkkal párhuzamosan István lerakta a magyar keresztény állam alapjait. Előírta, hogy 10 falunként egy templomot építsenek, valamint bevezette a tizedet a papság ellátására.
8 püspökséget és 2 érsekséget is alapított, ami azért jelentős, mivel így Magyarország önálló egyházkerületet alkotott, amivel függetleníteni tudta magát a német-római birodalomtól. Koppány legyőzése után befejezte a pannonhalmi bencés apátság építését, ami otthonul szolgált a hazánkba érkező térítő papoknak. Fölépítette az esztergomi székesegyházat és a székesfehérvári koronázó bazilikát. A későbbiekben 37 magyar királyt koronáztak meg ezen a helyen. A kolostorokban, apátságokban iskolák működtek, ahol hamarosan meg is indult a latin nyelvű oktatás. Ezen kívül István megyerendszert hozott létre, aminek központjában egy-egy vár állt. 30 ilyen vármegye jött létre, és mindegyik élén egy ispán állt, aki a királyi hatalom kihelyezett képviselője volt. Az ispán feladatai közé tartozott a termelés megszervezése, a várföldek irányítása, a bíráskodás, az adók beszedése, a várjobbágyokból álló hadsereg felállítása és vezetése. Az ispán szolgálataiért a várbirtokból befolyó jövedelem 1/3 megtarthatta, 2/3 része pedig a királyt illette meg. István trónra kerülésekor az árucserében a tinó, vagyis a fiatal szarvasmarha volt a fő értékmérő eszköz. 1 tinó 1 bizánci aranyat ért. Koronázása után István is veretett pénzt, mégpedig ezüstből. Ez volt az 1 dénáros. A pénzen a király lándzsája felirat szerepelt. A kereskedelem élénkülésével hamarosan megjelent a fél dénáros is, amiből 60 darab volt egyenlő 1 arannyal, vagyis 1 tinóval. Az ezüst tartalma annyira magas volt, hogy színezüstnek számított, tehát nagyon jó minőségű pénz volt. 2 törvénykönyvet is létrehozott a királyság számára. Ez alapján mindenki tudta, hogy mit szabad tennie és mit nem. Például kötelezővé tette a vasárnapi misére járást, a pogányvallást és a vándorló életmódot tiltotta, és védte a magántulajdont. István alapvetően békére törekedett, hogy államalapító tevékenységét nyugodtan végezhesse. Ezt a célt szolgált a második Henrik testvérével, Gizellával kötött házassága is. Ameddig Henrik uralkodott, a német-római császársággal békés volt a viszony. Henrik halála után azonban ez a viszony megromlott. 1030-ban II. Konrád megtámadta Magyarországot, azonban István a felperzselt föld taktikáját alkalmazva kiéheztette a sereget, és egy időre még Bécset is elfoglalta. A Magyar Királyság erejét mutatja, hogy a kor egyik nagyhatalmának rohamát sikeresen verte vissza. A kor másik hatalmával, Bizánccal is jó viszonyt ápolt, segítséget nyújtott nekik a bolgárok ellen vezetett hadjáratban. István és Gizella házasságából 3 leány és 2 fiúgyermek született. Az egyik fiú, Ottó fiatal korában meghalt, így Henrik, magyarul Imre herceg volt a trón várományosa. Apja a később szentté avatott Gellért püspököt választotta nevelőjének, és arra oktatta, hogy vigye tovább államszervező tevékenységét. A fiához írt Intelmek című munkája a jó és helyes uralkodás alapjairól szól. Sajnos a trónt Imre nem vehette át apjától, mivel 1031-ben Vatkan balesetben meghalt. Az idős István királyt megviselte fiának elvesztése, különösen azért, mert nem talált megfelelő utódot, aki tovább vihetné örökségét. Csak István unokatestvérei jöhettek szóba, Vazul és László. Azonban László még mindig a pogányhitet vallotta, Vazul pedig állítólag merényletet szervezett az idős és beteg király ellen, aki ezért megtorlásképpen megvakíttatta, és fiait száműzte az országból. István választása tehát húga gyermekére,
Orzeoló Péterre esett, aki 1020-tól a magyar udvarban nevelkedett. István halálakor 1038-ban egy erős, szilárd, keresztény államot hagyott utódjára. És bár választása nem volt éppen a legszerencsésebb, mivel Péter és az utána következő királyok majd 10 évig csak válságba taszították az országot, az általa megalapozott rendszer a Magyar Királyság szilárd tartó pillérévé vált, és segítette az országot beilleszkedni az erős európai államok sorába. Ironikus módon az uralkodás vonalát a megvakított vazul fiai viszik majd tovább, akik szintén az István által létrehozott erős irányítási rendszerre alapozzák hatalmukat. 1083. augusztus 20-án első László jóvoltából István királyt szentté avatták, így minden évben ezen a napon ráemlékezünk. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, és ha szeretnél még további izgalmas történeteket látni, iratkozz fel, és kapcsold be az értesítéseket is. Kommentben pedig írd meg, melyik volt a kedvenc részed a videóból, és mit látnál még szívesen ezen a csatornán. Találkozunk a jövő héten. Sziasztok!